Sziasztok! Csodás napot mindenkinek! Gyönyörű szép reggelünk van ma is. Úgyhogy lássuk már, ami a tanács. Nézzük a mai 3 kártyát. Mi az, amit mára nekünk üzennek? Kardok 3-as, botok lovagja, és a kelyhek ásza. Elképzelhető, hogy néhányatoknak, vagy néhányunknak szívfájdalma van? Valamiféle csalódás? Költői kérdés volt. Szívfájdalom az általában a szerelmi csalódástól van, hogyha az általunk szeretett személy valamilyen fájdalmat okoz nekünk, ebből adódik a szívfájdalom, úgyhogy elképzelhető, hogy ilyenfajta szívfájdalmunk van, de nem kell aggódni, mert érkezik a szenvedélyes lovag, akinek nem csak szenvedélye van, hanem kelyhe is, mert hogy ugye a kardok 3-as, a botok lovagja és a kelyhek ásza jött, tehát valamilyen érzelmi új kezdet. Persze nem feltétlenül jelenti ezt, hogy ténylegesen egy férfi személyében érkezik ez a botok lovagja. Lehet ez a botok lovagja egy olyan pozitív lehetőség, ami ma jön, legfeljebb holnap, és ha nem ragadjuk meg, akkor el is illan. Tehát jöhet egy olyan helyzet, ami jön is, de nagyon korlátozott ideig élhetünk vele, és ha nem élünk vele, akkor eltűnik. Viszont ez nem csak ilyen rövid ideig szólna, hanem ez beteljesíteni a vágyainkat is. Erre vonatkozik itt a kelyhek ásza, vonatkozhat. És lássuk, hogy mi az, milyen kiegészítést kapunk a kardok 3-ashoz. Kardok 3-ashoz jött a kasza és a torony. Igen. Szóval, amiről beszéltem, tehát, hogy ha van szívfájdalmunk, akkor annak most jó esélye van, hogy véget vessünk, döntsük az egészet, hagyjuk, hadd menjen, nem baj, ami történt, megtörtént, hagyjuk a múltat, tekintsünk előre, mert hogy ott van a pozitív jövőkép az orrunk előtt, és nehogy elszalasszuk, lássuk, mit jelent a botok lovagja. A liliom és a levél. Hát a liliom ugyanúgy azt a szenvedélyes lendületet, tisztaságot jelképezi, és a levél az pedig egy szerződés. Tehát például lehet ez egy hirtelen érkező akár munkaajánlat, ha például a szívfájdalmunk mondjuk, vagy a nehézségeink egy ilyennel kapcsolatosak, amivel nem sokat teketóriázhatunk, gyorsan el kell dönteni, hogy elfogadjuk, vagy nem fogadjuk el. De lehet egy üzenet is, egy ilyen szenvedélyes üzenet is, ami ma érkezik, úgyhogy mindenképpen jó. Ez a lényeg, hogy valami nagyon jó, csak figyeljünk, vegyük észre. Lássuk a kelyhek ászát, egy kereszt és egy női főszemély. Igen. Tehát, hogy ez a nagyon lendületes érzelmi új kezdet, ez meg van írva. A női főszemélynek a sorsába ez bele van kódolva, már amikor megszületik, úgyhogy ezen nincs semmi csodálkozni való, hogy ez megtörténik, de ettől függetlenül azt jelenti, hogy vége a szenvedésnek, mert jön a lehetőség, és ne akarjunk benne ragadni ebben a szenvedős állapotban,
Wow! Hát nagyon örülök, hogy ilyeneket adhatok át nektek, mert ez csodálatos. Ma megint feldobta a kedvemet, ami amúgy sem volt olyan rossz, úgyhogy kívánok mindenkinek nagyon-nagyon-nagyon szép napot. Köszönöm, hogy megnézitek, köszönöm, ha feliratkoztok, és köszönöm, ha lájkoljátok, és köszönöm, ha megírjátok a véleményeteket, hogy nektek ugyanilyen örömet okoz, mint nekem? Mert én nagyon örülök. Köszönöm, sziasztok!